hogy tud lenni gazdasági növekedés egy olyan országban, ahol nincsen jogbiztonság. Ma Magyarországon avval szembesülünk, hogy rendeleti kormányzás van, rendeletekkel írnak felül törvényeket, mindenféle egyeztetés nélkül. Ez egy olyan bizonytalansági tényező és egy olyan bizonytalan környezetet teremt, ami abszolút elijeszt mindenkit a tervezéstől és a jövőben gondolkodástól. Bóna Szabolcs vagyok, 51 éves, rábaközi gazdálkodó, mindig rábaközi ember voltam. Ide születtem, itt töltöttem el az időmet, leszámítva a néhány iskolai évet, a gimnáziumi éveimben Győrben laktam, utána az egyetemet Mosonmagyaróváron végeztem, de lehet azt állítani és mondani, hogy a hétvégéimet akkor is itthon töltöttem a Rábaközben, alapvetően Csornán. A vidék funkciója változott meg. Most tulajdonképpen azok a városlakók költöznek ki vidékre, akik nyugalmasabb környezetet szeretnének megélni, viszont ebbe őket korlátozza az, hogy nincsenek szolgáltatások, amiket el tudnak érni helyben. De a nagyvárosi agglomeráció a legtöbb vidéki település, és nem önálló társadalmi egységként működik, mint ahogyan kellene egy ilyen vidéki településnek működnie. A Tiszánál ez egy nagyon fontos vállalás, hogy szeretnénk, hogyha az emberek igényei kerülnének fókuszba. És ez a vidéki társadalom újraszervezése és újra megteremtése szempontjából is fontos. A vidéknek mindig része volt az állattartás, a vidéknek mindig része volt a növénytermesztés, a vidéknek része a horgászat, a vadászat. A vidéknek része a saját történelme. A vidéknek része a saját kultúrája. Ennek a kultúrának része a gasztronómiája, részei azok a természeti kincsei és lehetőségei és erőforrásai, ami az adott térségben és az adott vidéken megtalálható. És ezekbe kell szinergiát teremteni. Hogyha ezt mi meg tudjuk csinálni, akkor lesz egy élhető és egy önfenntartó vidék. Ezt a funkcióját elvesztette. A vidéki jólléttel együtt lehet erre egy gazdasági hasznot termelő rendszert is építeni. Viszont ehhez az kell, hogy azok a termékek, amiket helyben állítunk elő, azok be tudjanak kerülni akár a közétkeztetésbe, de egyáltalán a kiskereskedelmi forgalomba. Ez egyrészt a vidéki hagyományokat is meg fogja tartani, másrészt gazdasági hasznot fog termelni a vidéken élőknek. Ez a választókerület, ez apró településekből áll. Az aprófalvas területekre sajnos abszolút jellemző nálunk is az előregedés. Tehát az öregek ragaszkodnak a helyhez, ragaszkodnak a házhoz, ragaszkodnak az ott létükhöz, és a fiatalok azok pedig pont azért, mert nincsenek elérhető szolgáltatások. Ők elmennek és keresnek olyan helyen letelepedési lehetőséget, ahol jobbak a szolgáltatások. Viszont van egy speciális helyzete ennek a térségnek, mi már nem vagyunk annyira messze Ausztriától, és a legtöbb településen azért elmondják, hogy ez vonz fiatalokat. Ingázó fiatalok költöznek be azokra a településekre elsősorban, ahol valamilyen alapvető szolgáltatás elérhető. Nincsenek feldolgozó üzemek. Nem használjuk ki a turizmusban rejlő potenciáját a térségnek. És mivel ez így van, így nem annyira vonzó, és itt nálunk is probléma az, hogy nincsenek betöltve a házi orvosi praxisok. Hiányoznak a szakorvosok a kórházakból. Alapvetően a szakorvosi rendelések egyre szűkösebben elérhetők. Ez nem fenntartható, ez a rendszer, ahogyan most működik, hogy már az élet nagyságrendileg ugyanott tart, és ugyanannyiba kerül, mint Ausztriába, akkor az osztrák fizetést azt ő Ausztriába is fogja elkölteni. Egyébként a bevásárlásokat már most is ott csinálják. A mi környékünkön több olyan fürdőhely van, ami nagyon komoly nevet szerzett magának, viszont hiába van a két nagyobb városban termálkút és termálfürdő lehetőség, nem épült rá gyógyturizmus, pedig igazoltan gyógyhatásúak ezek a termálvizek. Nagyon gazdag ez a terület a élővilágában. Sok horgászati lehetőség van, hiszen több folyóvíz is keresztül folyik a területen, illetve több olyan régi bányató van, ami potenciális horgász lehetőséget teremt.
Ahogy mondom, gazdag az élővilága, nagyon széleskörű és nagyon gazdag a vadállománya, ami vadászható vadállományt is jelent. Ennek a térségnek teljesen elveszett a turizmust jelenleg. Apró csírái vannak, azok a lehetőségek, az a potenciál, ami benne van, az nincs kihasználva. A Tiszában van egy jó pár olyan vállalás, ami sarkkalatosan érinti ezt a térséget. Az egyik az infrastruktúra fejlesztések. Attól függetlenül, hogy ez a környék és ez a körzet a kimondottan jó adófizető térség kategóriájába tartozik. Tehát sokan dolgoznak és viszonylag elfogadható jövedelmet szereznek. Ennek egy része sajnos Ausztriából származik, de van jövedelmük, és van adóbefizetésük, a térség infrastruktúrájának a fejlesztése az jelentősen elmaradt. Azok az alsóbrendű utak, amik a kis településeket összekötik, többségében felújításra várnak, és nagyon régóta felújításra várnak. Ennek a programnak, amit a Tisza meghirdetett, fontos része az, hogy a vidéki infrastruktúra az valóban fejlesztésre kerüljön az Európai Uniós források hazahozatalával. Másik probléma, hogy a lakásállomány is előregedett. Tehát nem annyira az új építések jellemzőek a vidéki kistelepüléseken főleg, hanem régi házak vásárlása történt meg, amik igenis energetikai korszerűsítésre szorulnak, ami egy valós rezsicsökkentést jelentene, hiszen a nem elfogyasztott energia a legolcsóbb. Ez is egy fontos program, tehát azoknak a fiataloknak, akik vállalják a vidéki létet, és rosszabb energiahatékonysággal megépült házakat választottak a jövőben lakhelyükké, ezeknek a felújítása is nagyon fontos. De ami a fő kérdés, a vidéki vállalkozásoknak a segítése, illetve az elérhető szolgáltatásoknak a megléte. A házi orvosi praxisoknak jelentős része az sajnos betöltetlen a térségben. Tehát az egészségügyi program, ami azt hivatott felvállalni, hogy haza fogja hozni a külföldre ment szakorvosokat, orvosokat, segít az életpályamodell segítségével feltölteni a megüresedett házi orvosi praxisokat, az ennek a térségnek a szolgáltatási színvonalát jelentősen fogja emelni. Az is egy nagyon fontos kérdés, hogy az agrárium, illetve a turisztika az két olyan fontos ágazat lesz a Rábaköz életében, amit mindenképpen előtérbe kell helyezni, és segíteni kell a fejlődését. A Tisza célja egyértelműen a kis- és középvállalkozásoknak a segítése és pozícióba és helyzetbe hozatala. A Tisza vállalása az az, hogy újra életet fog lehelni a Rábaközbe és Sokoró-aljába. És én azt gondolom, hogy ez egy olyan vállalás, ami abszolút teljesíthető is. A Tisza az egyértelműen az oktatást fel fogja karolni. Az oktatás szervezése az minden szinten fontos a számára. A szakemberképzés is ebbe a körbe tartozik. Tehát ahhoz, hogy jó szakembereink legyenek, jó gyakorlati képzésekre van szükség, ezeket a gyakorlati képzéseket is meg kell erősíteni. Jó ösztöndíjprogramokra van szükség, hogy külföldön tudjanak tanulni a diákok. Jó tudományos együttműködési háttérre van szükség ahhoz, hogy komoly fejlesztések történjenek, ami az egyetemi képzés és a kutatás együttműködését feltételezi. Ebben mindegyikben előre kell lépnünk. És a Tisza vállalja, hogy irányt mutat, és meg fogja szervezni ezeket a rendszereket, hogy jól működő gyakorlati képzések, jól működő kutatás, fejlesztés legyen, és valóban a tudomány, az oktatás együtt tudjon működni a gyakorlati élettel. Nagyon sok polgármesterrel vagyok túl a beszélgetésen. Szerencsére ebben a térségben rugalmasak voltak a polgármesterek, és hajlandóak voltak fogadni egy beszélgetésre. És majdnem mindenhol elhangzott, hogy valós igény lenne az önkormányzatiság visszaadására, és a részükről pedig arra, hogy visszakapják. Hogy maguk dönthessék el, hogy mire, milyen pénzt költenek el. A Szent István program erre egy nagyon jó program, 10 falunként 1 milliárd forint fejlesztési forrás. Nagyon szívesen hallgatták. A mi térségünkben egyébként van egy nagyon nagy
hiány. És szerintem sokaknak megdöbbentő lehet az, hogy a nyugati határszéltől viszonylag nem messze lévő településekről beszélek, és a Rába közben nagyon sok olyan falu van, ahol a szennyvíz csatornázás és a szennyvíz tisztítás nem megoldott. Ezek azok a beruházások, amit egy-egy település önmagában nem fog tudni felérni. Viszont a közös érdekük az, hogy ez megvalósuljon. És össze lehet fűzni ezt az érdeket több településnek egyben, és el fog végre készülni nekik a szennyvízcsatornahálózatuk és a szennyvíztisztító telepük. Ez környezetterhelés szempontjából is egy nagyon fontos dolog lenne, és hosszú távon a vízgazdálkodás szempontjából is. Hiszen olyan rétegvizeket tudunk tisztított vízként visszajuttatni újra a természetben, ami majd a jövőnk ivóvízbázisát fogja meghatározni. Tehát az unokáinkról kell gondoskodnunk, meg azoknak az unokáiról kell gondoskodnunk ezzel a szemlélettel. Április 12-én nagyon nagy a tét. Parancsuralmi rendszer vagy demokrácia. Egy leuralt és kirabolt Magyarország, vagy pedig egy működő, együttműködő, és egy előremenő gazdasági fellendülést generáló Magyarország. A Tisza a második kategóriába tartozik. Erre garancia a Tisza programja. Ezért fontos az, hogy elmenjünk szavazni, hogy a Tisza vállalásait valóban teljesíteni tudjuk, hogy egy együttműködő és emberséges Magyarországot tudjunk közösen építeni.